Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett kedvessel, mit lehet róla tudni, hogy van ő. Eltelt néhány nap, a hétvége is, úgyhogy megnézzük, hogy mi a helyzet ezzel a szeretett személlyel, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi állapotáról. Mi van ő vele most? Mi van ő vele most? Meglehetősen bizonytalan, talán az miatt, hogy ő miről beszélhet neked, mi az, amit elmondhat, mi az, amit inkább jobb lenne, hogy nem mondaná el. Tehát, hogy mennyit mondjon el, milyen témában, és mennyit mondjon el, és hogy mennyire nyissa meg ő a szívét, a lelkét, te felét, ezen is gondolkodik most. De megnézzük itt a bírót. Azon is gondolkodik itt, illetve a nehézséget okozza neki, hogy miről és mennyit beszéljen, mert lehet, hogy olyan tapasztalatai vannak a múltból, hogy félő igazából megnyílni, félő megmutatni az ő mélységeit. Na, nézzük még a gondolatot. Hát lehet, hogy gyerekként olyan hitrendszert, olyan mintákat élt meg, hogy amiből arra jutott, illetve azt a következtetést vonta le, hogy őszintének lenni, megnyílni a másik személy felé, az veszélyes, az problémát okoz, annak sosincs jó vége, az sosem hoz jót, és itt legalábbis most erről beszélnek itt a lapok, hogy ő neki ez miatt van a legnagyobb fejtörés, emiatt van a legnagyobb problémája magában is, hogy mennyire tud ő megnyílni feléd, mások felé, mennyire legyen ő egyáltalán őszinte, kinek legyen őszinte, kifelé mutassa meg az ő valódi arcát. Gyakran előfordul ez olyanoknál is, nem csak így szeretett kedvesnél, hanem olyanoknál is, akik ilyen naívsággal fordulnak a világ felé, mert nem feltételezik a világnak hát nem a gonoszságát, de azt a reakciót, amit kapnak, és emiatt aztán egy idő után az ember bezárkózik, mert csak rosszat kapott, vagy csak értetlenséget kapott, akkor ilyenkor lehet ez válaszreakció. Legtöbbször egyébként, amikor értetlenséget tapasztalunk a környezetünkben, ami mondandónkra, az azért van, mert a környezetünk és mi nem vagyunk egy rezgésszinten, nem vagyunk egy tudatszinten, és ezért ők nem értik meg, amiről mi beszélünk. És ez nagyon fontos lenne, hogy tudjuk azt, hogy attól, hogy egy másik ember úgy néz ki, mint én, olyan körülmények között dolgozik, mint én, mégis egy teljesen más személy, más tudatszinten, más rezgésszinten, más gondolatokkal, mindenben más, teljesen más. És ezt nagyon jó lenne, hogyha ezt elfogadnánk, hogy mindannyiunk teljesen egyedi, 20 sok milliárd féle lehetőség van arra, vagy még több, de most így körülbelül ezt mondom, ami így belátható szám, vagy érzékelhető, hogy most 8 milliárdan élünk a Földön, most ennek a 4-szerese is azt
eredményezné, hogy még mindig mindenki teljesen különböző kombinációk tudnak összejönni, úgyhogy ezért fontos lenne ezt megértenünk, és fontos lenne azt tudatosítani, hogy pontosan ezért nem lehet azt mondani, hogy minden ember egyenlő, mert mindenkinek teljesen más a belső felépítése, lélek és gondolat szinten is. Na megnézzük akkor, mit gondol ez a személy, ez a szeretett kedves a nézőről, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatosan. Milyen gondolatai vannak vele kapcsolatosan? A nézővel kapcsolatban ennek a szeretett személynek. És ami még itt az előző gondolathoz tartozik, hogy ha 24 milliárd különböző ember van, akkor beláthatjátok, hogy egy ilyen kollektív olvasáskor nem lehet teljes egészében igaz mindenkire, amikor olvasunk, illetve ilyen árnyalatnyi különbségek vagy árnyalatnyi eltérések még a személyesnél is előfordulhatnak, hiszen egy-egy energia teljesen mást is jelenthet az olvasó és az értelmező számára is, tehát hogy ilyenekből fakadnak a dolgok, és itt a gondolatnál, ennél a személynél is az mutatkozik meg, hogy ő azon gondolkodik, hogy kettőtök között egy új kezdés, egy újrakezdés, egy másik szinten való kapcsolódás, az mennyire jó is lehetne, ha, és itt a végére ide került ez a ha. És megnézzük, hogy mit jelent itt a végén ez a ha. Kinek mit jelent itt ez a ha a végén? Ha nem lennének azok a fránya mintáink, amiket ott van bennünk, ha nem lennénk olyan beteges ragaszkodásaink a régi dolgainkhoz, ezt a leszálló holcsomópont jelzi például az asztrológiai képletben, illetve akár az IC-nk is mutatja, hogy mi az, amit hozunk, és amit ösztönösen élünk meg, és ösztönösen ugyanúgy reagálunk, tehát az ösztön az mindig az előző inkarnációinknak a gyakorlatára támaszkodik, reflexzerűen ahhoz fordulunk, hogyha valami ismeretlennel találjuk szembe, de azt tudni kell, hogy amikor így teszünk, az biztos, hogy visszafelé húz bennünket, az nem segít az életúton előre, mert pontosan vele szemben van az a cél, ahova tartanunk kellene, és itt neki ez a ha azt mutatja, hogy ő bár gondolatban eljátszik a gondolattal azzal, hogy mi lenne, ha ti együtt lennétek, mi lenne, hogyha itt ez a kapcsolat ez nőne, emelkedne, de vissza a hátra, a régi bástyák mögé, mert ott az veszélyes, hogy mi lenne, ha ez mutatkozik a gondolatában. Na nézzük meg ezt az örvendezést, hogy mi ez, hát ha megtudunk valami konkrétat, ami a mi lenne, ha-val kezdődik. Mi lenne, ha igaz volna az a feltevés, hogy ez egy valódi mélyen gyökerező érzelmekre alapul. Mi lenne, hogyha igaz volna az, ami a múltban, a közös múltatokban érzett, illetve megnyilvánult, és ezzel szemben az ő korábbi tapasztalataival, azokkal a dolgokkal, hogy a reményei azok szertefoszolnak, és nem lesz belőlük semmi, és ezzel az ellentmondással küzdő. Én arra azt tudom mondani, hogy igen, most szerintem nagyon sok mindenki küzd ezzel, mert hogy pontosan ezt kell most mindenkinek ez a feladata,
csak más-más életterületen legfeljebb. Van, akinek párkapcsolati, van, akinek egyéb kapcsolati, van, akinek munkahelyel, tehát mindenkinek vannak olyan életterülete, ahol ezt most szembe kell állítani. Ami lenne, ha előrevívő dolgait és a már biztos háttér dolgokat, és én azt tudom erre mondani, hogy, vagy javasolni, hogy ne várjuk meg, ameddig itt elérkezik az április-május, amikor már nem lesz ez a lehetőség, hogy mi döntsünk róla, hanem bizonyos esetekben, akinek ez kötelezően megugrandó feladat, mert ugye nem mindenkinek, mint mondtam, 24 milliárd féle változat van, van, akinek kötelezően megugrandó feladat, már nem halogathatja tovább, azonnak bizony olyan helyzeteket hozhat az élet, ami hát nagyon fájdalmas lehet. És itt megnézzük akkor következőben, hogy egyébként érzelmileg hogyan mit érez ez a szeretett kedves a néző iránt. Megnézzük, hogy mit érez a néző iránt. Az érzéseit jelentősen befolyásolja az a mi lenne, ha gondolat, amiatt az előbb megjelent, illetve az, hogy neki vannak olyan múltba tekintő elképzelései, vagy olyan, mint ahogy az előbb is látszott, olyan ösztönszerű viselkedései, amelyek akár az újrakezdéshez is kapcsolódhatnak, de ez eredhet egy olyan személytől is, aki ebben az életben számára nagyon jelentős befolyással bírt, és még akár most is befolyással bír, és az ő hatására nehezen tudja ezt a mi lenne, ha vágyakat, gondolatokat érzelmi szinten is megélni, mert túl erős ennek a hatása. Na megnézzük ezt az özvegyasszonyt. Ki ez az özvegyasszony? Mi ez az özvegyasszony? Miért van itt? Itt alapvetően arról lehet szó, hogy ez a személy, akiről az előbb is beszéltem, ő esetleg a párkapcsolati gondolatát, érzéseit befolyásolja ennek a szeretett kedvesnek, arra vonatkozóan adott neki olyan útmutatást, olyan tapasztalatot, ami megnehezíti az ő vágyakozását is, hiszen amikor erre gondol, akkor mindig szembe kerül magával, az a saját belsejében megtapasztalt érzéssel, ami aztán arra viszi őt, hogy ehhez olyan hatalmas változtatásra lenne szükség, ami szinte lehetetlennek tűnik, és így az érzései az időről időre hát elhamadnak, vagy nagyon lecsitulnak, és tehát egy ilyen hektikus, ilyen színuszgörbeszerű, hogy hol hatalmas érzésekkel, hol meg a teljes lemondás érzelmében van. Na, még itt a levélre kérnénk szépen, hogy ez mit jelent itt. Sok veszteséget tapasztalhatott meg ő az elmúlt, vagyis hát az eddigi életében, ami aztán ahhoz vezetett, hogy a kettőtök találkozása újra és újra akadályba ütközik, mert ezek a találkozások akár régi sebeket is felszaggattak benne, és mármint ilyen, erre vonatkozó, tehát hogy így olyan jellegű régi sebeket, illetve azt, amit ő nem tud vagy nem akar lekezelni, mert hogy ő
úgy gondolja, hogy az túlságosan fájdalmas lenne, és akkor ez egyfajta menekülés, de ettől függetlenül itt látszik az, hogy nagyon mély érzéseket is tud táplálni irántad, és amikor megengedi magának ezt, akkor az úgy eluralkodik rajta. No, akkor megnézzük, hogy mire számíthat ettől a szeretett személytől. Tehát a kérdés az, hogy a következő néhány napban, egy hétben a néző mire számíthat ettől a szeretett személytől. Lássuk, mire számíthat tőle. Mire számíthat tőle. Hát alapvetően így az érzelmi sivárság, illetve ez a pillanatnyi üresség, amit tapasztalható köztetek, vagy az ő részéről, az valahogy változik, méghozzá értékesebbé, mélyebbé, lelkileg elmélyülővé válik, és azért megjelenik még mindig itt ez a külön személy, aki a hatását érvényesíti rajta, még mindig, lehet, hogy nem direktben, hanem már csak a utóhatása, de megnézzük akkor itt mit jelent a özvegyasszony, hogyan érvényesül itt. Hát lehetséges, hogy akinél vannak közös gyerekek, akkor a gyerekeken keresztül tudja ezt a hatást érvényesíteni. Lehetséges, hogy olyan múltbeli dolgokra utalhat vissza, ami az érzéseket, a mély érzéseket érinti, de az is lehet, hogy mindezt egy kicsi veszekedéses csomagba is csomagolhatja, tehát hogy nem csak a szép dolgokra emlékeztetheti ezt a szeretett személyt, hanem a negatívokra is. Megnézzük az ürességet, mit jelent a kevés pénz. Ez egyfajta lemondást is eredményezhet benne, olyan lemondást, hogy nem lesz ebből semmi, nem érdemes ez arra, hogy energiát tegyek bele, tehát hogy így csalódást, kiábrándulást is eredményezhet. Azért én látom itt a lehetőséget arra, főleg, hogy az érték az így középre jött ki, és mellette, vagy előtte ott van a lelkész, tehát hogy így nem csak az anyagiakra gondol, vagy lesz itt a fókusz a következő időszakban, hanem a lelki értékeken is, és ez sokkal biztatóbb, mint hogyha csak úgy önmagában jött volna ki így középre a pénz, úgyhogy ez az, ami látszik a következő időszakra. Én nagyon remélem, hogy ezzel azért megint csak hozzá tudtam járulni ahhoz, hogy láttassam azt a világot, ahogyan én látom így nem csak a fizikai megtapasztalásunkat, hanem azt is, ami ezen túl van, mert azt igyekszem elmondani, hogy sokkal-sokkal több, nagyobb ez az egész létezésünk, és a célja és oka is, mint amit mi megtapasztalunk, és mindennek hatása van ezekre a kapcsolatainkra. Minden energia, aminek a létezéséről még csak fogalmunk sincsen, azok mind közrejátszanak a mindennapi életünkben. Köszönöm, hogy itt vagytok és megnézitek a videót, és köszönöm a lájkokat, a feliratkozásokat, a kommenteket is, és remélem, hogy abban is tudok, amikor időnként válaszolok, mert az egyértelmű dolgokra nem érzem szükségességét,
viszont vannak, amikre meg úgy érzem, hogy muszáj válaszolni, azokat meg is teszem. Ha szeretnétek hozzám vagy velem kapcsolódni, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet, de ugyanott megtaláljátok azt is, hogyha úgy gondoljátok, hogy hasznos számotokra a videó, akkor van egy külön link, ahol akár adománnyal is ki tudjátok fejezni azt, hogy köszönitek ezt az egészet, úgyhogy mindenkinek minden jót kívánok a következő időszakra, amíg nem találkozunk újra. Sziasztok!